Jó van, várjatok azért. Jaj, hú, ez csúszik, gyerekek. Hoppá, vigyázz, mert csúszik. Vigyázz, csúszik a kilépés, pont csúszik. Arra fogunk én a sekélybe. Ott nincs sekély, ott van. Nincs sekély? Na. Megnyomtad, anya? Megy már rég. Ja, megy már, na. Azt meg nekik kemény. Mondták már, hogy rombások normálisan? Lefogyott a lábujjam. Csak az. Királyság! Azt a rohadt életbe. Föl a hátra. Ez kemény volt. Köszönjük! Miért vagytok ilyen pirosak? Élveztük! Na, vaddisznót nézd meg! És nem volt még egy perc se. Igen, rekordot. Ez maradt Nézd a meg itt hóból. Vaddi! Hát ezért! Ezt kerestük. Jaj. Bassz. Csinálunk egy hóembert. Na most miért nem mentek vissza? Olyan jó volt. Megdolgozunk. Na jó, sziasztok! A gép többet érte. Ez jó esett. Most túrjuk össze, ugye? Most csináljuk meg rendesen. Hát most olyanra létszi, amilyen volt, jó? Igen. Pá! Na pátok. Menjünk,